Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. A csúcskategóriás tévék piaca elképesztő tempóban változik, és ha követitek a technológiai trendeket, pontosan tudjátok, hogy a TCL már rég nem a futóttak még kategória. Olyannyira nem, hogy a Nemzetközi Olimpiai Bizottság hivatalos partnereként egészen 2032-ig ott lesznek a világ legnagyobb sporteseményein. De mit tudnak felmutatni otthon a nappaliban, amikor a legfelső kategóriát vesszük célba, vagy legalábbis a nagyon felső kategóriát? A mai videóban egy igazi nehéz súlyú versenyzőt hoztam el nektek, ez a TCL 65 RM7L, ami a gyártónak a legújabb büszkesége, ami próbál utat törni magának. De vajon elég a hatalmas fényerő és a rengeteg zóna ahhoz, hogy megszorongassa a prémium konkurenciát? Ebben a videóban pontosan ennek járok utána. Megnézzem a csatlakozókat, a rendszert, a játékélményt, és ami a legfontosabb, kivesézem az RGB miniLED technológiát, és azt, hogy miben változtatja meg ez a panel a játékszabályokat az OLED-del és a hagyományos miniLED-del szemben. Ti pedig nyomjatok egy lájkot, és írjátok meg, milyen tévét használtok. Na vágjunk bele! Kezdjük a kicsomagolással, mert már itt érezni, hogy nem egy pehely-súlyú műanyag dobozzal van dolgunk. A 65 hüvelykes kivitel talpal együtt masszív darab, a 30 kg tömegnél azért érdemes két embernek neki látnia az összeszerelésnek. A TCL maradt a jól bevált középső talpas megoldásnál, aminek egyébként két hatalmas előnye van. Az egyik, hogy nem kell hozzá egy indokolatlanul széles tévéállvány, a másik pedig, hogy a magassága állítható, így hogyha később szeretnétek alárakni egy komolyabb soundbart, akkor nem fog belógni a képbe. Természetesen a BEZA szabvány szerint falra is szerelhető, de a fali konzolt külön kell beszereznetek hozzá. Ha szemből ránézünk a tévére, azonnal feltűnik a prémium minimalizmus, ami a felső kategóriát jellemzi. A kijelzőt körülvevő káva szinte teljesen eltűnt, nincs az a zavaró vastag fekete sáv a keret és a kép között, ami az olcsóbb modelleknél elrontja az élményt. Lényegében olyan, mint hogy a tiszta, lebegő ablakon keresztül néznénk ki a világra. A távirányító viszont csak a kötelezőt hozza, bár szálcsiszott hatása a felete, a fogása jó, de hiányzik a háttérvilágítás, pedig a TCL-nél már az olcsóbb tévék mellé is jár ilyen, plusz az LG féle Magic Remote is sokkal intuitívabb, mint a jobbra-balra gombokkal mozgatása a kurzornak. Na mindegy, legalább a hátlapon, pontosabban a portokon nem spóroltak, a csatlakozási paletta teljesen jövőálló, 4 darab teljes értékű HDMI 2.1-es csatlakozó, ami kulcsfontosságú, ha több új generációs konzolt vagy PC-t szeretnél rákötni, van Ethernet port, optikai hangkimenet és USB 3.0 is az adathordozóknak. Vezeték nélküli fronton pedig a legújabb Wi-Fi 6 chip felel a betonstabil streamingért, a Bluetooth 5.4 pedig gondoskodik róla, hogy a kontrollerek vagy a vezeték nélküli fejhallgatók késletetés nélkül kapcsolódjanak. Megjegyzés azért a külső adathordozókhoz, hiszen a pendrive-okat gond nélkül kezeli a rendszer, de a nagyon nagy kapacitású egy vagy akár több terabájtos külső SSD-knél érdemes figyelni a megfelelő fájrendszer formázására, mert a túl nagy partíciókban néha bele tud zavarodni a beépített fájkezelő is. Most pedig térünk rá arra, ami ezt a tévét igazán különlegessé teszi, méghozzá a panel technológiára. Sokan kérdezik, hogy a sima LED, a QLED vagy éppen a hagyományos miniLED és az OLED közül melyiket érdemes választani. A 65 incses, de egyébként 75, 85 és 98 hüvelykes méretben is kapható 65 RM7L hangzatos választ ad erre a kérdésre az RGB miniLED és a Quantum Dot QLED technológiának az ötvözésével. De mit is jelent ez pontosan a gyakorlatban, és miért jobb, vagy mivel másabb, mint amivel eddig találkoztatok? Nézzük először a sima miniLED-del szemben. A hagyományos miniLED-es tévéknél a háttérvilágítást kisméretű kék vagy fehér ledek adják, amikre egy sárga fénypor vagy kvantum pont réteget helyeznek, hogy előállítsák a fehér fényt, majd ezt szűrik meg a szubpixelek. Ezzel szemben az RGB miniLED technológia közvetlenül vörös, zöld és kék miniLED diódákat használ a háttérvilágításban. Miért jó ez nekünk? Fényerő és hatékonyság. Nincs szükség fényenyerő szűrőrétegekre, a fény közvetlenül a forrásból érkezik, így a tévé elképesztő, akár 4500 nites pontszerű fénysűrűségre is képes. Ez azt jelenti, hogy ha a nappaliba besüt a nap, a kép akkor is viszonylag kontraszt és élénk, valamint tökéletesen olvasható marad, esetleg némi lágyulás mellett. A szellemképek és a holdudvar hatás, vagyis a bloomingnak a felszámolása is tetten érhető. A hagyományos miniledeknél, például a sötét háttér előtt lévő világos objektumok körül, olyan, mint a feliratoknál vagy a csillagoknál az űrben, gyakran látható egy zavaró fehér derengés, amit holdudvarnak nevezünk. A TCL az RM7L-nél a zónáknak a számát mérettől függően 1344 és 2880 között
közötti számú önállóan szabályozható zónára emelte. Ez az elképesztő zóna sűrűség kombinálva az RGB miniledek precíz, kétdimenziós vezérlésével szinte teljesen eltünteti a bloomingot. Hogyha elindítunk egy sötét jelenetet a Stranger Thingsből, ahol a karakterek fehér ruhában rohannak a sötétben, a háttér koromsötét marad, nincsenek felesleges fénybeszivárgások szerencsére. De hogyan álljon meg a helyét ez a technológia az OLED-del szemben? Tudjuk, hogy az OLED-nek a kontrasztalánya verhetetlen, hiszen ott minden egyes pixel önállóan lekapcsolható, így a fekete valóságban is abszolút fekete. Az RGB mini LED viszont pont azokon a területeken méri a nagy csapást az OLED-re, ahol egyébként annak technológiai korlátjai vannak. Az első ilyen komoly a fényerő fölény, hiszen egy átlagos OLED TV 800-1500, esetleg a csúcskategóriában 2000 nit körüli csúcsfényerőre képes, és a teljes képernyős világos jeleneteknél a beépített védelem drasztikusan visszaveszi a fényerőt, de ez a TCL panelnél nincs így, hiszen folyamatosan képes magasan tartani azt. A HDR tartalmak, a felvillanó effektek, vagy a naplemente is, hát valóban vizuális löketet adnak, de persze tény, hogy fényerőben már az OLED-ek is sokkal jobbak, mint régen. A következő a beégés elleni védelem, vagyis a burn-in. Az OLED szerves anyagokat használ, a statikus tartalmak, mint a csatornalogók, a játékok húdjai hosszú távon ritkán beégést okozhatnak. Az RGB mini LED szervetlen diódákból áll, ez azt jelenti, hogy nulla az esélye a beégésnek, a panel élettartama és időtállósága és nagyságrendekkel jobb. Nem kell aggódnod, hogy a órákig ugyanaz a játék vagy hírcsatorna fut a kijelzőn, persze azért tényes, hogy az OLED-eknél is már rengeteg ilyen védelem van, ami megakadályozza a beégést. És jön a színtisztaság, a közvetlen RGB fényforrás miatt a színek terítettek, nincsenek kimosódva, még nagy fényerő mellett sem, esetleg ott egy picit azért már halványodhatnak a színek, de teljesen rendben van a dolog, és összességében az RM7L nagyon közel hozza a feketéket és a kontrasztot az OLED szintjéhez, talán a felhasználók 90%-a észre fogja felvenni a különbséget, de ez mindenkinek a saját szemére van bízva. Nekem mind a kettő tetszik, mind a kettőnek megvan az előnye és a hátránya. A hardware persze semmit sem ér jó szoftveres vezérlés nélkül, hiszen a tévé lelke a TCL TSR AIP-Q processzor, ami egy többmagos, mesterséges intelligenciára épülő egység. Folyamatosan elemzi a bejövő képet, hogyha alacsonyabb felbontású tartalom érkezik, akkor azt felskálázza, optimalizálja a mozgásokat, és hát lényegében bionikus színoptimalizálást is végez. Emellett 23 bites precíziós környezeti érzékeléssel rendelkezik, méri a szoba fényerejét és a színhőmérsékletét, és ehhez igazítja a tévé fehér egyensúlyát és megvilágítását is. Támogatja az összes létező prémium formátumot, Dolby Vision IQ, HDR10+, IMAX Enhanced, szóval lényegében bármit indítasz el, megpróbálja a maximumot kihozni belőle. A jó képhez pedig komoly hang is jár. A beépített Onkyo hangrendszert használja a TCL, a 2.1-es virtuális térhangzás felfelé, lefelé és oldalra is löki a hanghullámokat. A mélyek meglepően teltek, a párbeszédek tiszták, egy társaságba, vagy éppen egy társas házba és a nappaliba ez a hangzás bőven több, mint elegendő, persze egy komolyabb dedikált soundbarra még tovább fokozható a mozi élmény, de az átlagos tévés hangszorokhoz képest igazából ez már azért egy más liga. A tévén a Google TV operációs rendszer fut, ami talán az egyik legrugalmasabb platform a piacon, ráadásul ez az első olyan készülék, ami már beépített Gemini szolgáltatást is kapott, legalábbis bizonyos régiókban, országokban, mert ez Közép-Kelet-Európában nem érhető el. Irgomborgom, azért ez jó lett volna. A hardware-nek köszönhetően minden esetre a felület villámgyors, nincsenek akadások és nincsenek bosszantó animációs szaggatások sem. A bőséges nagyjából 50 GB-os belső tárhelyre pedig szinte bármit felhegeszthetsz a Google Play áruházból, így a Netflix, az HBO, a Disney Plus vagy a YouTube alapból hibátlanul futnak, de akár komolyabb fájlböngészőket vagy internetes böngészőket is használhatsz. Ha a telefonról lőnél át tartalmat, akkor a Google Cast vagy éppen Google Chromecast és az ebből eszközökhöz szánt RP2 támogatás is be van építve, így a családi fotók vagy videók megosztása másodpercek kérdése, akár androidos, akár iOS-es eszközökről. És hát nyilván végül, de nem utolsó sorban a játékosok is szeretni fogják ezt a tévét. A panel natív 144 Hz-es képfrissítésre képes, ami PC-s gamingnél vagy az új generációs konzoloknál brutálisan sima mozgást eredményezhet. Megkapta az AMD FreeSync Premium Pro, a VRR, vagyis a változó képfrissítés, és az ALM, vagyis az
az automatikus késletetési mód minősítéseket. Akár egy pörgős autós szimulátorral játszol, mint a Gran Turismo, akár egy gyors meccset tolna le az ember a FIFA-ban, az input lag, vagyis a beviteli késletetés elhanyagolható, a kép nem szaggat és nem mosódik el. Na de összegezzünk. A TCL 65 RM7L nem egy olcsó belépőszintű tévé, hiszen majd 500 000 forintba kerül, de amit a pénzünkért kapunk, az felső kategóriás. Az RGB mini LED technológia a zónák magas számával és a 4500 nits fényerővel sikeresen átidalja a szakadékot, vagy legalábbis elég jól átidalja a szakadékot a hagyományos LED és az OLED között. Megkapjuk a mély feketéket, miközben elfelejthetjük a beégési parákat és a sötét szobára utaltságot. Ha neked fontos az időtállóság, a kiemelkedő HDR élmény, a prémium hangzás és a kompromisszummentes gaming, akkor ez a modell a mérleg nyelvét képes maga felé billenteni. Persze ettől még az OLED is fantasztikus, sőt, sokak szerint még mindig nagy előnnyel vezet, és ott van az LG a Samsungnak is, szintén OLED-del, a Philips, a Hisense pedig kínál mini LED-es tévéket olcsóbban, ahogy egyébként a TCL is. Tehát nem könnyű a választás, de csalódást biztosan nem okoz majd az RGB mini LED sem, persze mindenkinek tényleg a saját szemére van bízva, hogy OLED-et vesz, mini LED-et, vagy olcsóbban esetleg sima LED technológiájú készüléket. Amúgy ti milyen tévét használtok most otthon, és szerintetek van-e még előnye az OLED-nek az ilyen prémium RGB mini LED panelek mellett? Írjatok meg mindenképpen lent a komment szekcióban, és ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot is, iratkozzatok fel a csatornára, és kövessetek a többi közösség oldalamon is. Szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok!